Élénk érdeklődés kísérte a japán megszervezett lakossági fórumot, amelyet a kutyamenhely létesítésével kapcsolatban hirdetett meg az önkormányzat. Az előírásoknak megfelelő, 200 kutya befogadására alkalmas épületet egy korábbi állattartó telephely területére tervezték megépíteni, azonban ez ellen aláírás gyűjtöttek a lakosok. A település részen kb. 380 fő lakik, ennek a több mint a fele gyűjtött, aláírta azt az ellenző aláíróívet, amivel a kutyamenhely létesítését ellenezték. Ezért úgy gondolom, hogy nem célszerű a lakosságra ráerőltetni egy olyan létesítményt, amit több mint 50% ellenez. A település rész lakossága leginkább a szagok és zajok, valamint a menhely tervezett helyszíne miatt fejezte ki az aggodalmát. A feltett kérdésekre választ is kaphattak a fórumon. Többet tanúsítatják, hogy kihozták a kaksiak, vagy környékiek, mert nem tudom, hogy Kaks megy utcájából, kihozták a kutyákat, elengedték. Egész horda volt. Most hál' Istennek az már megszűnt, nem szeretnénk újra egy ilyen. Az új telep várhatóan a nagy darabi út mellett a közforgalomhoz közel épülhet meg, mondta az állam. Hová lett ez az így van, az a terület akkor meglepésgárva, ilyen pillanatban a magyar közútkezelőnek a tulajdonában van. A magyar közútkezelő nem kívánja átadni a város tulajdonába ezt a területet. A kutyamenhely a tervek szerint közel 950 méterre helyezkedett volna el a lakott területtől, egy fás, rétes területen. Minden törvényi előírást betartva, megfelelő tartási körülményeket szeretett volna kialakítani a képviselőtestület, amely most új helyszínt keres a menhelynek. Megvizsgáljuk azt, hogy hová lehetne a kutyamenhelyet átrakni, illetve hová lehetne újra tervezni. Ez a település részi terület azért lett volna jó, mert itt rendelkeztünk volna mindazon infrastruktúrával, ami szükséges lett volna a kutyamenhelyhez. Jelen pillanatban újra fel kell mérni azokat a területeket, ahová a kutyamenhely letelepíthető lenne.